Sziasztok, elérkeztünk egy új videót, és ma pedig folytatjuk a Pilóta Karrierünket itt a Forma 2-be. Ugye ott hagytuk abba az előző részt, hogy nem volt olyan jó verseny Monakóba, de itt Bakuba esős időmérőben remélhetőleg jobb lesz. Kettőtől is van, csak qualifying, szóval ugye csak egy kör van, nézzük, hogy milyen lesz. Sok kanyar van. Jó, ez kell így. Hogy menjek így egy jókat. Nem akarok utolsó erről kezdeni. Oké, ez baj. Utolsó ára fogjuk kezdeni. Nagy díjat mutat. Tehát nagy valószínűséggel utolsó ára fogjuk kezdeni. Nagy díjat mutatások most. Hát így ez vezethetetlen már. Ez szerintem ott nálatok nehéznek, tehát ez nagyon nehéz így menni. De jó, ezek robotok, ezek az ellenfelek, tehát szerencsére nem lesz versenyre. És ha első lett volna itt, mérültem volna, gondolom túl utolsó hely itt az időmérőben. Most ebben a fázisban vagyunk, hogy nem jó. Amúgy jó vagyok, hogy jól emlékszem, tehát nem vagyok rossz, tehát ilyen elsőben. As we wind down from the excitement of qualifying, here's a look at your top three. Tsunoda, Schumacher and Jehan Daruvala. The grid is set then, so that just leaves the race itself. Join us tomorrow where we'll be live with all the action. And until then, goodbye. És ezzel már visszaesünk a harmadik helyre. Idóval. Tsunodának pedig már 17 pont előnye van. Nagyon fontos lesz egy nagyon jó helyzetet csinálni. Nem akarok pont 8. lenne, hogyha lehetne 6. például, de hogyha a maximum a 8 lenne, annak jó, nagyon örülnék. Baku never fails to disappoint fans of Formula 2, so hold on tight, the cars are set on the grid, and any moment we'll be starting today's race. Welcome to Azerbaijan. This is not your usual racing circuit. It provides one of the most complete tests for the field. Sector 1 sports a set of 90-degree corners around the block, if you like. Sector 2 gets even tighter with the old city walls. Sector 3 just turns 16 to negotiate, and then 2.2 kilometers flat to the floor, full throttle in 6th gear, all the way to the end. Joining me today is a man who is no stranger to going fast, Davide Valsecchi of GP2 2012 fame. Great to have you here today, Davide. Are you enjoying yourself here in the beautiful city of Baku? Absolutely, Alex. Baku is fantastic. And so this track. Have a check. The architecture, the narrow street,
Easy to see why it's one of the most exciting circuits on the calendar. But Alex, street circuits can be unforgiving. I wouldn't be surprised if you see a safety car or two out during today's race. As the engineers make their last inspection of the cars, let's take a look at today's grid order for the race. Yuki Tsunoda lines up on pole position, and it's Mick Schumacher in P2. Looking down the rest of the grid, we have Deruvala, Alesi, Daniel Ticktum, and Eilert, Aitken, Matsushita, Lundgaard, Marcus Armstrong, Joe, Dragovic, Pedro Piquet, and Sato, Samaya, Giotto, Delatraz, and Artem Markelov. Mazepin, Nissani, Galeo, and Aprema rounds off the grid. And now it's time to head down to the track. Hát, hihetetlen. De reméljük, hogy a legjobbat fogjuk fel a rajtból kihozni. Itt jönnek a zöld piros lámpák, vagy megvan, vagyunk, akkor nem is jó start. Itt az első kanyarba be lehet menni, amit még akartam mondani. 4 pontokat szerettünk a Mártonbe, először és utoljára idáig. Aj, hát hagyjatok már helyet, Markelov. Aj, pedig amúgy egy jó start volt, ezt kell mondani. De ez már alap. Sajnos. Itt megint. Oké. Ennyi helyet tudok neked adni, hogy nekem is elég legyen. 18-ak vagyunk. 4 helyet már tudjuk javítani, de ez persze nem elég, és ezeken a lassukon el akarok menni. Itt Markelov megvan. Erre a kanyarra ő elég lesz, tehát itt viszont meg lesz remélhetőleg. Ez is van. Ez is legalább tiszta előzés volt, nem ahogy meg vagyunk szokva. Én most fog a Vinyosztóval elvakni, aki nagyon jól ismeri német Lajos. Á, bárcsak elmented a jobbra, aztán pedig meg. Lehet, hogy hülyeség is volt, ki tudja. Lehet, hogy bakokba előzni, ezt kell mondani, de... Csak pontokban lennénk, bocsi. Az első kör után, ami nem lesz, de a második körben lehet, hogy pontokban leszünk, ez nagyon jó lenne. Hogy mondtam, hogy szóval ez nagyon jó. Nem telik ágos. Most Sato van előttünk, szóval nagyon jó lenne, hogy is. Szerintem pedig ilyen 6-ot lennék, azt hiszem, 3-ot kell mondani. Ennyi jó lenne. Már vagyunk Satónál. Ide be, Pedro Piquénél már majdnem belé is mentünk, ennyi helyet tudok neked csak adni. Ez megvan, Sato, most pedig Piquénél előtt. Piqué. Nem mertem oda bemenni. Az autóba sem sikerült. Itt viszont bemerek. Előre menni gyorsan. Nem akarok egy emberem sem. Itt irányom, eddig a másikot pedig elmenni.
pedig már jó lenne megszokni. És már nagyon itt vagyunk Drugovicsnál. Oké, meg vagy. Remélhetőleg. Így megvan. Okay, good work. Great pass. És jó is volt itt előzés. Ez a legjobb előzésünk volt a versenyen. Ó, de gyorsabb ez a kocsi. Gyorsabbak vagyunk, ezt látjuk. De nagyon nem lehet előzni, hát egy kicsit mégis gyorsabb. Vagy? Most mi vagyunk gyorsabbak, That was the leggyorsabb fastest kor lap of is. the race. Keep this up. DRS-t is lehet most már használni. Közben megelőzünk Zsút. És ez a 2 pont a leggyorsabb korra is előző lenne. Oké, a Lundgaard van előttünk a Dán. Elcsúsztunk, hát... Csak fogjuk ezt a hangokat. Nagyon nehezek. Mit csináljunk? Jobban mész. De Lundgaard! Nem az ő hibája, de... Alapalom, hogy nagyon csúszósak itt az autók pedig. Vagy csak most mondom el. 4 verseny után. 2 ugye után. 4 verseny volt. Nem merek bemenni, igazán. I'm stupid. Most okosan is. Ha! Jó, ez nem volt. Most fogom okosan is. Harmadszor. Negyedszer! Jó, most higgyétek el. Most higgyétek el nekem. Kedves számom. Szóval sikerült. 4-szer itt át kell menni. Úgy adjál helyet, kösz! Legalább azt mondhatom kibeszélésnek, hogy ennyi flashback van, hogy egy utcai pahája, hogy közel volt. Legalább most a pontokban vagyunk, a hőnállított pontok, és ez 3 pont. Ez 3 pontot kapítás. Ez unod, viszont 25 szóval ez nagyon nem segít nekünk. Nem igaz. Idáig ez a verseny, nem is nem volt. Okay, you're in the top 10. Nem tudtam, hogy ilyen korán fékeztek 10. Oké, ez volt a nap 1. És meg is van. Tudom. És itt van masszosítás, hogyha most első lenne állok. És nem tudtam arra. Oké, ez a kanyarban. Leértékelik. Csak kormánnyal még oké. Nem vagyok olyan. Pedig lila első szektor volt, szóval hogyha nem tudom el ezt most itt, akkor egy jó legjobb.
Oké, lila első szektor, menjél már gyorsabban, kérlek. Gyorsabbak vagyunk, mint ők, sokkal gyorsabbak, és már a legjobb 8-ba vagyunk. Ez Nice move. Good job. nagy út jelent. Csak étken van előttünk. Én se akartam, de annyira gyorsabbak voltunk, nem tudom, hogy étken volt lassabb, vagy mi voltunk gyorsabbak. Látjuk, hogy ez egy világban a Forma 2 autó. Arra a 7. helyen vagyunk, ez szuper. Harcolunk a leggyorsabb körért is. Lárnyék Ájlottól, ez nem lesz leggyorsabb kör, azt hiszem. Vagy de, leggyorsabb kör is. Lehet itt annyira korán fékeznek, nem megyek. Túl sokat figyeltem Ájlott. Csak az volt a baj. De hogyha Ájlott nem lett volna ott, elkerülni. Volna a balesetben. Tényleg ilyen korán fékeznek erre a kanyarra, mi pedig ilyen Piktumnál, és előtte pedig Cunod a csapattársa. Piktum nem akart elmenni. Ilyen daruvala van. Ami őkös jelent, mert őt kéne megelőzni. Carlingba. Nem tudom, hogy megtámadjam el, nem támadom meg. És nagyon fontos lenne, hogyha daruvala előtt lennénk mind a ketten Mikkel. Daruvala! Ez mi volt? Mi történt vele? Jehan! Lehet, hogy ez a Mitránk is volt. Ki tudja. Hát. Mi is lehetnénk jobbak ezt. Mi is lehetnénk jobbak, azt mondani. Biztos. És az a bank is volt. De megvan. Daruvala. És hogyha a 22. helyről már a 4. helyen vagyunk, és még van egy pár kör. Ezzel a előnnyel lehet, hogy meg is nyerhetjük a versenyt. És most étken ellen valószínűleg egyszerű lesz, igen, gyerekjáték. Alézi. Azt mondtam, hogy étken. De Alézi. Ilyen egyszerűen megölöztük. Most van az a probléma, hogy mik van itt. Az a probléma, hogy mik van itt. Persze előtte lennék, de ellene nagyon óvatos vagyok. Csapattársunk. El akarjuk nyerni mind a ketten a VB-t. Nagyon jó az autó, már is itt volt. 7-szeres világbajnok, Michael Schumacher piano. Aki a csapatárs. És megkérdezhetnénk, és ez Forma 1 is mondta hivatalosan, meg a Préma is mondta, hogy Mick Schumacher
És ugye Lewis Hamilton is adott egyet. Fejfeli nagy díjon 2020-ban, és akár elhiszi valaki, akár nem. A csapattársának Németh Lajos is adott. Na de az a baj benne, hogy Németh Lajos elfelejtett, hogy hova tette. Szóval This is ezért your final lap. nem... Final lap of the race. Mik? Ez így nem oké, Mik. Tehát elfelejtett, hogy hova tette. És ezért valószínűleg ebben a foglalkozásban nem lesz, de Good job. That was the fastest lap of the race so far. meg fogja találni ameddig következő szezonban, és lehet, hogy akkor a Forma 1-be lesz fog versenyezni. Ha lenne Team Order, szerintem elküldenék Miket, de pedig elmehetnék mellette. De aztán DRS-sel a legjobb a csapattársat megelőzni, és meg is van. Oké, Mik, most hadd harcoljak még a győzelemért. Aj, Mik. Wow! Anyag, hagyjál harcolni Kunoda ellen. Na oké, most telik át Kunoda előtt. De valószínűleg meg fogja nyerni Kunoda a verseny, de valószínűleg mi lennénk a kettődik elő 20 pozíciót szereztünk föl. 7 körrel ezelőtt a jobbfelső sorokba, vagy kicsit több mint 7 körrel ezelőtt. Azt írta, hogy 22. 22, és most pedig már 2. 22, és most még lehet, hogy meg tudjuk előzni Yuki Tsunodát, mert sokkal gyorsabbak vagyunk itt a ráfékezésnél, talán. Itt vagyunk, a Karrier pilóta, ne elcsúsztunk! Itt ennél az utolsó fékezés a versenybe, lila második szektor, és most a DRS fog mindent eldönteni, de úgy tűnik, hogy gyorsabbak vagyunk, mint a Karrier pilóta, de nem lehet, és ütközünk! Aj! De persze, nekünk itt van egy ilyen flashbackünk. Ez nem volt jó. DRS-ünk biztos, hogy lesz. Erre vigyázni kell erre a kanyarra. De menjünk rá a körbe, nem is mentünk rá. Ez az. Gyorsabbak vagyunk, mint a Karrier pilóta. De ő most ennél gyorsabb. DRS, hol van? Mondjuk későn jön be. És jön még. És kockás zászló. És megvan! Fantastic drive. Just fantastic. You deserve that race win. Utolsó helyről az elsőre. Tehát hogy volt ez? A driver azt azért egyértelmű. That's a fantastic performance from Prema. It hardly looked in doubt. And Davide Valsecchi, give me your thoughts. How did they accomplish this result? Well, I'm not sure what we just saw, but one thing's for sure. Today's winner has certainly showed they have no fear battling it out on the track. And who can blame them? I don't think I've ever seen someone through the competition so quickly. Today's race was a sight to behold, and judging from the crowd's reaction, it went down well with the fans as well. It looks like it's the drivers beginning to make their way out for the celebrations. You can see it on their faces. It's another marvellous team win for Prema today.
Aztán mi volt ez itt a végén? Hát hihetetlen. Hát csak lenne ilyen a valóságban, de ez csak Bakuban So then, lehet. it's time to see how this result affects the Drivers' Challenge. The gap at the top of the championship has been cut down after a difficult race for our championship leader. And now, Davide Valsecchi, let me ask you, who is your driver of the day? It's a difficult call, but I'm going to give it to the Prema driver. That was a commanding performance today. Very impressive replay. indeed. On Gyorsan így India. A 7. kör. Ezt kéne megnézni. Itt erre nagyon segített nélküle. Persze, hogy nem sikerült, aztán így. Aztán. Ezt nézzük meg Cunodánál. Itt mi támadtuk. Hihetetlen. Aztán itt így. Nem mond! Nem mond! Miért felep a célba? Nem tudjuk! Úgy tűnik, hogy mi? Okay. Itt van, azt hiszem, a célvonal. Itt nézzük meg. Itt ez most el fog tölni. Igen, és tényleg mi értünk előbb a célba. Hú, de ez nagyon kicsi múlott, nagyon kicsin, tényleg. De végül sikerült azt a... Ezt még sohasem láttam. Nem, hogy Forma 1-ben, nem Forma 2-ben. Azt a... Egy nagyon jó hétvégének tűnik ez, hogyha hogyha elfelejtjük ezt a bemérőt, és már csak 8 pont a hátrány. 8 pont a hátrány. Ezt még, hogyha szuper hétvégénk van, akkor kiesik Cunod, de aztán úgy meg tudjuk csinálni, valószínűleg ezt nem fog sikerülni. Még neki is egy nagyon jó hétvégéje volt, még persze nincsen vége. Maradunk másodikak, de 3 pont már csak hátrány. Látom, hogy az art rész. Nagyon jó munkát. És hát büszke ez más, de örülök, hogy megnyertük, és hogyha tényleg lenne ilyen valóságban, akkor az csak egy Verstappennel vagy egy Russell-lel a Mercedes-be történet, egy utolsó erőt. Anna megnyerik, ugye Oroszországban Verstappennek is majdnem sikerült, és nem mondta, most nem mondta, hogy eső lesz. Ne. We've reversed the top 8 from yesterday's race to set the grid for the sprint race here today, and the drivers are almost ready on the grid down below. Alongside me today, I'm delighted to welcome back to the commentary box the 2012 GP2 champion, Davide Valsecchi. There looks to be a challenging race ahead of the drivers today, Davide. With that in mind, what are you looking out for today? Well, Alex, I want to see how the drivers at the back of the grid are going to roll down. They'll need to make an impact in the early stages, and they're probably hoping for a bit of luck at the start. We may see some bold maneuvers out there today. Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. 3000, azt hiszem, 3000, azt hiszem, nem mindig azt mondom, hogy azt hiszem. Döntöttem, hogy megnyerjük, és 8. helyről kezdjük a sprint versenyt. Állítólag eső is fog jönni ki. És itt jönnek az 5 piros lámpák, és jajzanak nagyon rossz start van, ahogy meg vagyunk már szokva. Kiesünk a pontokból, nem fogunk, mert mit kiesik a pontokból, ez nem nagyon jó, tudod, a 6-ot kell még sok követni, vagy inkább megfőzni. Ó, Mika, mit csináltál? Hát Mik? Meine Freund. Mi történt Mikkel? Mi valaki meglökte hátul? De ezt, amit csinált... Pont akkor csináltam.
Most akkor vigyázzak mikre, oké. És most talán támadhatjuk Tunadát, aki egyértelműen a legnagyobb riválisunk ebben a versenyben. Tunada is gondolkozott, hogy megtámadja Alézit, de nem merte. Én se és ez sikerülni fog talán megelőzni Tunadát. Két VB rivális egymás mellett, és megvan Tunada. És ezzel megvan Nyufi Tunada, és most előtte vagyunk. Check. Jeffet is akarnék kérdezni. Repeat that. There's interference. Couldn't receive that. Repeat the message. Hi, Jeff. Szuper toszton vagyunk. Jeff. Oh. Jeff, it's Lajos. De nem, de. Van a lézi, talán megtanult, hogy közéjárás nélkül vagyunk. Ez vetés volt. Okay. Say again, you're breaking up. Hi, Jeff. No need to worry about tyre condition for now. Everything's looking good. Expect to see some rain about 10 to 15 minutes from now. Akkor szerintem az már nem jön az eső. De lehet, hogy egy kicsit előbb jön. Remélem, hogy Alézi szó fogja tartani. Remélem miket nem, mert most a legrosszabb benne. Az is a baj, hogy Daruval a harmadik. Mert az igazi versenyben nagyon rossz volt. Ja, Daruval a Wild-ot. Nagyon rossz nem volt. De hát nem volt jó, mint Tunada. És még mindig itt van a vita, hogy ki az első pilóta a Bémánál. Hogy akkora koncentráció kell ide Bakuba. Válok már egy köre feltartani, már lassan elég volt felmájlatból. Oké. Ja. Aj, bocs. Okay, copy that. Fejemmel is elmentem egy kicsit jobbra. De rossz irány. Segül mögött jön egy bizonyos Kelem Ájdat, és úgy tűnik, hogy Dan Pixel, igen. Vezeti ezt a foki sprint futamot. Örülnék, hogyha megnyerne, de még jobban örülnék, hogyha Német Lajos nyerné meg. Én Daruval úgyse szeretjük. Ugyan? Nem nagyon egyszerű. Oké. Mutatok, hogy a fejezeteket is játékban, például, hogyha balra kell kanyarodni, és akkor balra is viszik a fejezeteket, akkor az jobban ez a vicc volt. Ó,
hogy a Kathleen pilótája nagyon korán fékezett, meg is lepett. Bogár! Ennyi az alulra. Tényleg, inkább szólva. Apropó motor, hol van? Ez valószínűleg nem lesz megint egy győzelem. Én a jobb gumiköbök, a jobb szélső. Több jobb kanyar van, mint bal kanyar. És most darul alá hoztam a egyikől, mondjuk neki is van dél-osra. Most megtámadjuk darul alá. Mindegy, hogy milyen lesz, de én megtámadom, mert már tényleg elsőnek kell lennünk a listán. Rémának meg Német-Levesnek is. Az a baj, hogy még azt hiszem, hogy egy pontot szeretne, vagy semmit. Szerintem csak 8 pilóta van aki. A legjobb 8. És itt van most 2 brit. Sziasztok! Majdnem vele megyünk az egyikbe. Csak itt kell be! Ezeket formálni. Nem szabad védeni. Oké. Megvan talán 4-ken. Mellettesül voltam. Itt mindig az előző versenyben voltunk, most nem voltam nagyon jó. De itt kell. Nem mondanám, hogy minden, de ma is volt egy miatt. És gyerünk, most támadhatjuk étken, lesz első valószínűleg igen lesz. Tisztumra, de minket nem érdekel. This is your final lap. Final lap of the race. Diktum. És nem akarok megint egy olyan dramatikus finálét. Egyszerűen normálisan előzzük meg a britet. Ez az első körű. És az is lehet, hogy arra is. Good job, nice overtake. Sajnálom Diktumot. Nem lett első. Tudom győzelni. Reméljük. A második szektor elejét nagyon szeretem. Oké, nem baj, most nincs flashback. Itt látjuk, hogy mennyire föltöltöttek. Akkor elején először.
ez nem segített nagyon. Ez a törés. Hogy a leggyorsabb kör, de megnyertük ezt a sprint futamot is. Superb driving. That's the race win. Ez és lehet, hogy így elsők leszünk. Nem biztos, hogy konstruktőri szinten, de nagy valószínűséggel. So another excellent win from Prema. And I have to wonder, Davide Valsecchi, just what set them apart from the competition here. What a race, Alex. Every so often we get a spectacle like we did today. Less focus on strategy and time management and more on just pushing it to the limits and battling it out for those top positions. I think what we experienced today is evidence of why Formula 2 is continuing to draw into crowds. And expect today's race will definitely be turning a few more heads to the series. As we look back on a thrilling race here today, we can now see the drivers take their places on the podium. It's a familiar sight by now, as it's another successful F2 win for Prema. Hát jó hétvége volt az, mondjuk. And now let's take a look at the driver's stand. We see a new name at the top of the championship table as we reach the end of the race weekend. And so, driver of the day then, Davide Valsecchi, who do you think you'd go for? It's a difficult call, but I'm going to give it to the Prema driver. They fought so hard and had an incredible pace at times, so I don't think anyone did a better job today. And here's how things are shaping up in the Teams Championship. Prema moved to the top of the table. Another team that excelled today was Dams, who make further progress up the table. That's it for today's race. From Davide and I, it's goodbye, and we'll see you when Formula 2 returns. Mi pedig Unodával vagyunk élharcba. Kanada következik, azt hiszem? Vagy Franciaország? Szerintem inkább Franciaország következik. De egyszerűen hihetetlen hétvége. Ausztria következik! Ó! Erről... Na mindegy, srácok, hogyha tetszett, lájkoljátok ezt a videót, és iratkozzatok fel teljesen ingyen. Sziasztok!